harmadik, negyedik ételosztás után már annyian voltak, és annyi családos jött gyerekekkel együtt, hogy akkor én azt mondtam, hogy bármi lesz, hogyha bármit el kell adnom, akkor is ezt fogom csinálni, és ezeken az embereken megpróbálok segíteni. Tehát kb. 50 embert küldtek el, ugye, ahol én dolgoztam, és ugye veszélybe került a családomnak a megélhetése, a mindennapja, ugye a számlákat nem bírjuk már fizetni, mert nincs munka. És hogy ugye a Norbiék ezt elindították, ez ad nekünk reményt, hogy hát valamit így tudnak enni a gyerekek. Nekem hozzáteszem 3 gyerekem van, és egyedül nevelem őket.